a grosso modo 3/4 des Français qui considèrent que le personnel politique est plutôt corrompu. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, il y a un basculement vers une idée du tous pourri qui n'est pas non plus une bonne manière de réfléchir ni de combattre, parce que c'est une généralisation. A közkeletű bölcsesség a korrupció kapcsán, hogy a magyar népet ez nem érdekli. Azonban, hogyha megkérdezik ugyanebben a kutatásban, hogy mi ön szerint az ön által legfontosabb problémának az oka, például az egészségügy miért rossz, oktatás miért rossz, stb., ott már a válaszadóknak több mint a fele azt mondja, hogy azért, mert ellopják a pénzt. Mazlovics Bálint vagyok, a CEU Demokrácia Intézetének kutatója, emellett pedig Magyar Bálint szerzőtársa. Ővele kutatunk és írunk elsősorban a volt szocialista országokról. Elisa Meden, je suis avocate au barreau de Paris et je suis présidente d'une association qui s'appelle Anticor pour Anticorruption. Notre travail principal, c'est le judiciaire, c'est-à-dire que Anticor porte plainte contre des élus qui sont soupçonnés de corruption. En fait, on a des lanceurs d'alerte ou des journalistes qui vont nous amener des dossiers de corruption présumés que nous, on va étudier pour voir s'il y a une qualification pénale qui est possible et les envoyer à un procureur de la République qui, en France, est l'institution qui poursuit les infractions pénales. Et en France, cette corruption-là, elle est évaluée à 120 milliards d'euros par an. Az alapvető fogalom, amit itt meg kell érteni, az a rendszer romboló és a rendszer alkotó korrupció közötti különbség. A rendszer alkotó korrupció az nem a vezetők akaratával ellentétes, hanem központilag szervezett és monopolizált állami funkció. Ebben az esetben nem a magánszféra fogja az államot, hanem egy politikai vállalkozás válik gazdasági vállalkozássá, és az államot magát működteti bűnszervezetként. Egy egyközpontú piramisszerű hierarchia alakul ki, ennek a tetején a csúcspatronussal Orbán. Alexis Collère est l'actuel secrétaire général de l'Élysée et ce qui lui est reproché et qui a mené à sa mise en examen, c'est d'avoir, dans des postes publics, participé au traitement de dossiers qui concernent une société qui s'appelle MSC, la plus grande société de fret au monde, et qui appartient en partie à des cousins d'Alexis Collère. Ce qui lui est reproché donc, c'est d'avoir eu un intérêt personnel dans une prise de décision publique. Il a aussi fait des allers-retours public-privé. Ahhoz, hogy megértsük ennek a korrupciónak a sajátosságát és a sajátos működési módját, ahhoz a leghasznosabb fogalom az önkényességi amplitúdó. Az önkényességi amplitúdó azt jelenti, hogy aki a korrupciót véghez viszi, az mekkora állami hatalommal bír. A legszélesebb az önkényességi amplitúdó akkor, és ez jellemző a magyar rendszerre, az oroszra, illetve közép-ázsiai rendszerekre, amikor az egész államot tudják egy rendszerként működtetni, amikor minden hatalmi ág, minden hatalmi ágens az egy hálózathoz tartozik. A választóvonal tehát nem a nemzeti vagy nem nemzeti lét, nem magyarokat támogatnak külföldiekkel szemben, hanem a nemzeten belül a lojalitás az, ami számít. Ezek a szereplők nem autonóm szereplők. Mészáros Lőrinc nem mondhatja azt Orbánnak, hogy ezen túl ő majd másik országban fog közbeszerzéseket nyerni. Nem rendelkezik a tulajdonával autonóm módon. Ezért nem nevezhető valójában tőkésnek, mert a pozíciója, a vagyona, a tulajdona az a csúcspatronus kegyétől függ. Ő valójában nem milliárdos, hanem egy milliárdos beosztású ember. Par exemple, dans le dossier d'Alexis Collère, on voit qu'Anticor a porté plainte à 3 reprises dans ce dossier. Le parquet national financier a classé sans suite ce dossier. Nous, ce qu'on a fait, c'est qu'on a récupéré ce dossier, on a porté plainte avec constitution de partie civile, on a saisi un juge d'instruction et le juge d'instruction a eu un regard complètement différent sur le dossier, puisque lui, il a dit qu'il fallait bien instruire le dossier et il a mis en examen Alexis Collère. Donc, d'une certaine manière, il y a un gros souci en France qui est le manque d'indépendance des procureurs. Et d'un autre côté, on a des juges d'instruction qui, effectivement, sont indépendants aujourd'hui en France. Donc ça permet quand même de poursuivre les dossiers politico-financiers, même s'ils sont extrêmement sensibles et qui mettent en cause les plus hauts personnages de l'État. A korrupcióval szemben, amikor a korrupció rendszer romboló és a vezetők ezt próbálják üldözni, hogy úgynevezett kontrollmechanizmusokat állítanak fel. Ezek lehetnek olyan intézmények, mint egyes felügyelők, egyes mondjuk maga a rendőrség, ügyészség. Magyarországon pont az, és ez jellemzi az elmúlt 12 évet, hogy ezeknek az intézményeknek az autonómiáját felszámolták. Az, hogy autonóm módon eljárjanak
egyes korrupt szereplőkkel szemben ezt a lehetőségüket személyi függésekkel megakadályozzák, személyi függésekkel ennek elejét veszik. Ennek a legtipikusabb példája természetesen maga az ügyészség. Statisztikákkal is kimutatható, hogy mennyivel csökken azoknak az ügyeknek az esete, illetve csökkent az elmúlt 12 évben, amikor korrupciós ügyben, politikai korrupciós ügyben eljártak. Magyarországon egy informális hálózat van, egy informális patronális háló, amiben nem egyes személyeket fogadnak be, hanem complète családokat. En France, on a un très gros problème de concentration des médias. Or, il se trouve que une association comme Anticor ne va pas faire d'enquête journalistique, c'est pas notre rôle. Donc, bien évidemment, pour que les dossiers de corruption sortent et soient médiatisés, il faut du journalisme d'investigation. Et ce journalisme d'investigation-là, il se raréfie. Et il y a beaucoup de sujets qui ne sortent pas parce que ils sont détenus par, en France, une dizaine de milliardaires, grosso modo, qui ont des intérêts économiques et qui ont aussi, pour certains, des intérêts politiques très clairs. Donc, on est dans une situation où il faut, en France, libérer les contre-pouvoirs et, en premier lieu, protéger la liberté de la presse, et notamment en empêchant ce type de concentration. Az újonnan felállítandó integritási hatóság egy ilyen rendszerben nem várható, hogy autonóm módon fog majd eljárni. Mint szimbolikus intézményt akarják használni a rendszer működtetői arra, hogy mutassák az Unió felé, hogy mi eljárunk a korrupcióval szemben. Ezért lehetséges, hogy majd bizonyos a maga szerény jogköreivel bár, de az ügyészségen és más szereplőkön keresztül eljárnak majd olyan szereplőkkel, olyan korrupt szereplőkkel szemben, elsősorban alacsony és középszinten. Két dolognak az aránya változik meg. Az engedélyezett törvénytelenség és az engedély nélküli törvénytelenségnek az aránya. Egy ilyen rendszerben, mint a magyar, csúcspatronus dönti el, hogy mi az, ami utána mennek, és mi az, aminek nem mennek utána. Ez az a döntési jogosítvány és hatalom, amit Orbán igyekszik a kezében megtartani, mert pontosan tudja, hogy ez az, ami a saját rendszerének, a stabilitásának is az áll. Il y a grosso modo 3/4 des Français qui considèrent que le personnel politique est plutôt corrompu. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, il y a un basculement vers une idée du tous pourri qui n'est pas non plus une bonne manière de réfléchir ni de combattre, parce que c'est une généralisation et c'est faux. On ne peut pas généraliser en France. Il y a plein d'élus qui travaillent extrêmement bien, qui ont l'éthique chevillée au corps. A közkeletű bölcsesség a korrupció kapcsán, hogy a magyar népet ez nem érdekli. Általában szoktak közvéleménykutatásokat csinálni a magyar nép korrupcióhoz való viszonyáról, és abból az szokott kiderülni, hogy ez a probléma térképükön hátul helyezkedik el. Azonban, hogyha megkérdezik ugyanebben a kutatásban, hogy mi ön szerint az ön által legfontosabb problémának az oka, például az egészségügy miért rossz, oktatás miért rossz, stb. Ott már a válaszadóknak több mint a fele azt mondja, hogy azért, mert ellopják a pénzt. Si on regarde ces 10 dernières années, il y a eu des avancées pour la lutte anticorruption. Il y a eu la création du parquet national financier, la création de l'AFA, l'Agence française anticorruption. On a eu une loi de protection des lanceurs d'alerte. Ce qu'on voit un petit peu moins, c'est tous les reculs qu'il y a eu. On permet de plus en plus aux collectivités territoriales de passer des marchés publics sans mise en concurrence. La mise en concurrence, c'est une garantie déjà qu'on utilise bien l'argent public, ou au moins le mieux possible. Et c'est surtout une garantie que les marchés publics ne sont pas utilisés comme un outil de clientélisme. Amikor korrupcióról beszélünk, akkor óhatatlanul összemosódik a 2010 utáni és előtti a patronális autokrácia és a patronális demokrácia közötti korrupciónak a jellege, ezeknek a sajátosságai óhatatlanul összefonódnak és összemosódnak, és az emberek pontosan ezt a sajátos, újszerű jellegét nem látják a korrupciónak, és nem teremti meg senki nekik azt a logikai kapcsolatot, hogy valójában azért kell foglalkozni a korrupcióval, mert az összes többi probléma is ebből következik. Il faut mettre fin à ce lien hiérarchique entre les procureurs et le ministère de la Justice, qui n'est pas justifié. On milite pour le casier judiciaire vierge, c'est-à-dire qu'aucune personne qui a un casier judiciaire mentionnant des atteintes à la probité ne devrait pouvoir se présenter à une élection politique. Il faut supprimer la Cour de justice de la République, qui a une anomalie démocratique majeure, c'est-à-dire que c'est une cour d'exception qui a été créée pour que les politiques soient jugés par les politiques, donc pour les protéger. Il faut bien évidemment arrêter d'attaquer la justice, parce que la justice est attaquée en France. Et notamment, il y a quelque chose de très important qu'il faut faire, c'est augmenter les moyens du parquet national financier.
Parce que ce parquet-là, avec les 18 magistrats qu'il a actuellement, est en sous-effectif total, alors que parallèlement, il a rapporté des milliards d'euros aux finances publiques. Partout où il y a du pouvoir et partout où il y a de l'argent public, il faut établir des systèmes de contrôle systématiques.